Mi kell az élethez? Mi kell az élethez? Ezt kérdeztem tőled tegnap. Szeretet, megértés, hit. Sok minden más, sok derűs nap. Hallgattam csendben szóló szavad. Újra csodálód lettem. Átgondoltam, ezért a dolgokért én maradék nélkül tettem. Aztán új kérdések sora törte meg a csendet, az estet. Szabad sok színűsége jól látható életképet festett. Szeretetet a másik önzetlen tiszteletében lelem és lelted. Amikor a lelked adod, mellé téve csodálatos tested. A gondolat hatalmas hálót sző, mindent betakar. Amikor a külvilág elhalkul, már semmi nem zavar. Amikor az apró símítás, a kéz beszél, kérdez és válaszol, akkor az idő is megáll, vagy csak lassan nekünk araszol. A test melege, a felszakadó sóhaj, az önfelett ölelés, a másik lelkében megbúvó szép érzés, adás, keresés, az apró sóhajok ekkor egymást érve nagy sóhajba szakadnak. Az időt kergetve, kérőn a testet megelőzve előre szaladnak. Aztán elindul a lélek, a testet hátrahagyva. Szárnyalva. A gondolat megáll, pihen mindent hátrahagyva. Végül a test is megpihen. A másik érintését várja, keresi. Lám, mindazt, amit kérdeztem, testem, lelkem így leli.